Nem csak az első szavak megjelenése okozhat nehézséget, hanem magának az egész beszéd folyamatának a kialakítása. Találkozhatunk itt 3 éves kor körül a beszéd ritmusának zavarával. Ezek elsősorban megakadásokban, dadogásban jelentkezik. De találkozhatunk magának a hangadásnak a zavarában is. Nagyon sok esetben az artikuláció nagyon ügyetlen, még annyira ügyetlen, hogy 3 éves, 4 éves korban még idegenek nem értik meg a gyermeknek a mondatait. Ugye ezek azok az artikulációs zavarok, amivel azért igazán érdemes azért kérni tanácsot. 3-4 éves korban már elvárás az, hogy egy idegen értse a gyermeket. Még akkor is, hogyha abban vannak bizonyos hibák, torzítások az ő beszédében, mert még ezt nem tökéletesedett ki. Feltétlenül szakemberhez kell fordulni akkor, hogyha 2 évesen ugye nem beszél a gyermekünk, vagy ha esetleg a beszéd ritmusának zavarát észleljük, például dadog, vagy akadozik, vagy hogyha nagyon reketnek érezzük a hangját, vagy úgy vesz levegőt beszéd közben, hogy a szavak közben vesz levegőt, akkor mindenféleképpen érdemes szakemberhez fordulni. Köszönöm, hogy együtt babázhattunk ma reggel is. Holnap ismét várom Önöket.